Bob a mester. Jön Trixie Muki, a nagy guri, Fendi és Szolos játszani. Még egy rakás a lapáttal, játék a munka, ha jó csapat van. Gyertek hívó, építkezzünk, gyertek hívó, kezdjük hát! Makréla, Csipisz, Tódor és Pif, Víg csapatával kalandra hív. Gyertek hívó, építkezzünk, gyertek hívó, kezdjük hát! Rajta hát! Buffalo Bob, írta Chris Trengov. Színpad? A mező közepén? Mi folyik itt, Márkus? Egyszerű. A színpad a ma esti sortáncversenyhez kell. Sortánc? Az meg mi? A sortánc az egy amerikai tánc. A cowboyok járják. A táncosok egy sorban táncolnak cowboy ruhában. Így né? Fogd kézen a párodat. Lépj egy nagyot balra, és pörgesd meg. Lépj egy nagyot jobbra, és ugorj fel, és... Na hát, Bob, ez neked jól megy. Kösz, sokat gyakoroltam. Matildal beneveztem a versenyre. Matildal? A postás lánnyal? Igen, hetek óta járunk táncórára. Sok sikert a versenyre, Margókám. Szervusz! Igazságtalan az élet, Makréla. Például ma este is lesz, aki táncolni fog egészen hajnalig. És lesz, aki hazamegy tévét nézni, mint mindig. Nem baj, kár morogni. Matild és Bob igazán megérdemlik, hogy ők nyerjenek. Mikrofonpróba! 1, 2, 3, 4! Jó, ez működik. Ó, de késő lett. Rád bízom a terepet, Márkus. Hazaszaladok gyakorolni egy kicsit. Nem probléma. Megy ez nekünk? Megy, még szép! Reméljük. Helyes! De hol van Tódor? Azt ígérte, hazavisz. Na, hogy is megy ez a dolog? Ez a sortánc vagy mi? Lép 2, 3, 4, bal 2, 3, 4. Köszönöm a fuvart. Szívesen. Viszlát, Tódor! Álmomban is ezt fogom énekelni. Erre a zenére megy majd a tánc, igaz? Igen, nagyon bejön. Táncos kedvem lett tőle. Juhé! Megy ez. Már előre látom. És a győztes pár Bob és Matild. Bob, Tessék. hívás Matildtól. Szervusz, Matild. Nagyon jó előérzetem van. Jaj, ne! Ez meg hogy történt? A futógépen? Ó, szegény. Hát ez van. Rendben van. Szervusz. Rossz hír. A lehető legrosszabb. Megrándult a bokája, és nem indulhat a táncversenyen. Jaj, nagyon sajnálom. Hát, azt hiszem, itt nincs mit tenni. Kénytelen leszek töröltetni a nevezésünket. Nem, még ne. Nem szabad elkapkodni.
mert hát talán ha most megpróbálnád, estig találsz új De partnert. fogalmam sincs, hogy kit kérdezhetnék meg. Rám például mindig számíthatsz. Rád? Tényleg? Megy a sortánc? Hát, gyorsan tanulok, és örömmel megpróbálnám. Komolyan? Igen. Jéhá! Wendy! Te tényleg jó gyorsan tanulsz. Köszönöm, Bob. No, nézd az órát, mindjárt indulnunk kell. Jól van. Átöltözöm otthon, és rögtön jövök vissza. Befejeztük? Azt hiszem be. De beám, gyerünk haza! De jó! Wendy, de csinos vagy. Te is nagyon fes vagy, cowboy. Hogy néztek ki? Na hát, Wendy, de szép vagy. Hova készülsz? Tényleg. És hol van Matild? Megrándult a bokája, és beálltam helyette. Induljunk, nehogy elkéssünk. Szurkoljatok. Ki a nyerő? Bob és Wendy! Igen, Bob és Wendy. Azt hiszem. Ó, bárcsak mi is indulhatnánk a versenyen. Hát bizony, az nagyon jó lenne. Bob mutatott is pár lépést. Hé, támadt egy ötletem. Na, Makréla, indíthatod. Mindjárt mi következünk. Én már nagyon izgulok. Ne aggódj, ügyes leszel. Komolyan mondod? Még szép, partner. Köszönjük szépen Buffalo Bobnak és Western Wendynek. Nagy tapsot kérünk neki. Te, Trixie, mit gondolsz, Bobék mikor jönnek vissza? Szerintem már úton lehetnek. De kíváncsi vagyok, hogy nyertek-e. Én is. Bob jó táncos, úgyhogy lehet. Ó, nem tudok aludni. Annyira izgulok. Hát itt volnánk. Otthon, édes otthon. Köszönöm ezt a csodálatos estét. Én köszönöm, hölgyem. Kegyed nagyszerű táncpartner. Hát, te is az vagy, Bob. Jaj, már nagyon későre jár. Holnap találkozunk. Jó éjszakát! Jó éjszakát! Bob! Muki! Ssss! Mindenki alszik. Én nem. Hogy sikerült a verseny, Bob? Ó, hát az a helyzet, hogy mi nyertünk! Háromszoros hurrát nekik! Hip hip hurrá! Hip hip hurrá! Hip hip hurrá! Ihá! Zene Paul K. Jones. Magyar hangok Kerekes József és Németh Kriszta. Főcímdal Arany Tamás. Magyar szöveg Csizmás Kata. Szerkesztő Horváth Márta. Hangmérnök Pap Zoltán. Vágó Vűns Attila. Gyártásvezető Kasznárné Nagy Éva. Szinkronrendező Jankovics Krisztina. Rendezte Sarah Ball.
A szinkront a Magyar Televízió ZRT megbízásából készítette Jankovics és társa.